A nappal kezdődött, ahogy általában, a nap első sugarai beragyogták a nappalinkat, és a márványpadló csillogott. Én azonban a középpontban álltam, kezeim kissé remegtek, miközben férjem, Gregory, a levegőben lengette a hitelkártyáimat, mint valami trófeákat. Az arcán terjedő kegyetlen mosoly mindent elmondott arról, hogy mit érez. Lemondtam az összes kártyádról, jelentette be, hangjában a kielégülés csendes élvezete hallatszott. Most aztán teljesen csődben vagy, még a tamponpénzért is kérned kell tőlem. Nevetése visszhangzott a magas mennyezetű házban, amelyben 3 éven át igyekeztem tökéletessé tenni minden részletet számára. Minden egyes szava olyan volt, mint egy pofon, de megpróbáltam megőrizni a nyugalmamat, lélegezni, nem engedni, hogy lássa, mennyire összetör. A bőrkanapén, amely többe került, mint a legtöbb ember autója, anyósom, Diane, a magazinjából felnézett, és az az ismerős, gúnyos mosoly ült az arcán, amit már jól ismertem. Tökéletesen ápolt körmei a fényes lapokon kopogtak, és hozzátette, az éhség gyors cselekvésre sarkalja a nőket. Diane kegyetlensége már nem lepett meg, de mégis, valahogy mindig meglepett. Ez a nő 6 hónapja élt nálunk, az általam készített ételeket fogyasztotta, a vendégszobában aludt, amit gondosan díszítettem, és az éhenhalásról beszélt, mintha az időjárásról esett volna szó. Kinyitottam a számat, hogy válaszoljak, hogy megkérdezzem, mit tettem, hogy ezt érdemeljem, de Gregory közbevágott. Ne is kezdj a kérdéseiddel, Claire. Elegem van a hozzáállásodból, elegem van a tiszteletteljes viselkedésedből. A kártyáimat lassan, szándékosan a pénztárcájába tette, ügyelve arra, hogy minden egyes eltűnést figyeljek. Talán most megtanulod, hol a helyed. Az én helyem. A szavak nehezen és folytogatóan lebegtek a levegőben közöttünk. Ez a reggel úgy indult, mint bármelyik másik. 6 órakor ébredtem, elkészítettem a kávét, ahogy Gregory szereti, sötét pörkölés, 2 cukor, egy kis tejszín. Előkészítettem a reggeliét, kivasaltam az ingét, és mindent tökéletesre csináltam, mert ez volt a dolgom 3 éve. Tökéletesnek lenni, csendben maradni, kicsinek lenni. Az egyetlen különbség a tegnap délután volt. Ezen az étkezőasztalon ültünk, amikor Gregory említette, hogy $500 000 szeretne befektetni egy új ingatlanfejlesztésbe a város keleti oldalán. Csak kérdeztem, nem követeltem, nem vitatkoztam, csak megkérdeztem, hogy átnézte a számokat a könyvelőjével. Az ingatlanpiac mostanában instabil volt, és az a terület, amit említett, több pénzügyi jelentésben is figyelmeztetést kapott, amit online olvastam. Régen könyvelő voltam, jó könyvelő. Gregory előtt, ebben az élet előtt a Rodriguez és társai pénzügyi tanácsadónál dolgoztam, ahol milliós portfóliókat kezeltem. Értettem a kockázatértékeléshez, a piaci elemzéshez, a befektetési stratégiákhoz. De mindezt feladtam, amikor Gregory megkért, hogy legyek a felesége, hogy ő majd gondoskodik rólam, hogy soha többé nem kell aggódnom a pénz miatt. Gondoskodni rólam. Most, ahogy ott álltam, szembesülve azzal, hogy gyakorlatilag megfosztanak a túlélés lehetőségétől, a irónia nem volt elvesztegetett. Gregory. Igyekeztem megőrizni a hangom stabilitását. Nem szándékoztam tiszteletteljesen megszólni, csupán aggódtam. De aggódtam min? Gregory közelebb lépett, és a parfüm illatát éreztem, amelyet a múlt hónapban születésnapjára ajándékoztam neki. Az üzleti döntéseim miatt. Te azt hiszed, hogy mert régen papírokat tologattál egy irodában, többet tudsz nálam? Én építettem fel ezt a céget apám kis kivitelező vállalkozásából, és most egy több milliós vállalattá nőtte ki magát. Te mit tettél? Mit tettem? Feladtam egy olyan karriert, amit imádtam. Elhagytam egy partnerségi lehetőséget egy államunk egyik legelismertebb pénzügyi tanácsadó cégénél. 3 éven át irányítottam az otthonunk minden aspektusát, a társadalmi naptárunkat, az anyja végeláthatatlan igényeit. De mindez nem számított, mert egyik sem hozott pénzt,
amivel dicsekedhetett volna az üzleti partnereinek. Diane felállt, kisimította a tervezői ruháját, amelyet a múlt héten segítettem neki kiválasztani, a háztartási hitelkártyával, amely nyilvánvalóan már nem létezett. Drágám, ez történik, amikor a férfiak a nőjük alá házasodnak. Ezek a lányok, akik semmiből jöttek, sosem értik meg, hogy a férjük tekintélyének megkérdőjelezése egyenlő a férfiasságának megkérdőjelezésével. Én is semmiből jöttem. Ez igaz. 2 állásban dolgoztam egyetemi éveim alatt, kitüntetéssel végeztem, és a semmiből építettem fel a karrieremet, csak az eszemre és a kitartásomra támaszkodva. Gregory apja cégét örökölte, és az ahhoz kapcsolódó kapcsolati hálót. De valahogy az ő szemében, és az anyjáiban, az én saját magam által elért sikerem kevesebbet ért, mint az ő örökölt privilégiuma. Szükségem van pénzre a bevásárláshoz, mondtam, gyűlölve, ahogy a hangom ennyire kicsinek tűnt. Háztartási kiadásokra? Akkor gondolkodhattál volna erről, mielőtt tegnap megnyitottad a szádat. Gregory ránézett az órájára, a Rolexre, amit a második évfordulónkra adtam neki. Találkozóm van. Te pedig találd ki, hogyan boldogulsz. Talán hívd fel azokat a barátaidat, akikkel régen találkoztál, és kéri tőlük segítséget. Ó, várj! Már nincsenek barátaid, igaz? Mindent feladtál, hogy az én feleségem legyél. Ezek a szavak fájdalmasan hatottak, és valóban bántottak. Amikor otthagytam a munkám, lassan elveszítettem a kapcsolatot a kollégáimmal. Amikor Gregory panaszkodott, hogy a főiskolás barátaim túl hangosak vagy túl véleményesek, abba hagytam a meghívásukat. Amikor Diane beköltözött és átvette a térmet, a rutinomat, az életemet, még inkább visszahúzódtam. Igaza volt. Elszigetelődtem, és hagytam, hogy ez megtörténjen. Diane felkapta a táskáját, készülve a napi bevásárló körútjára. Egy út, amelyet Gregory kártyái finanszíroznak. Természetesen egy feleség, aki nem támogatja a férje döntéseit, nem érdemli meg, hogy őt is támogassák. Egyszerűen hangzik, igaz? Figyeltem mindkettőjüket. Ezeket az embereket, akiknek a családomnak kellett volna lenniük, és belül valami megmozdult bennem. Nem törtem össze. Olyan régóta hajlottam, hogy a törés már szinte lehetetlennek tűnt, de elmozdultam, mint egy ajtó, amelyről elfelejtettem, hogy van, és hirtelen eszembe jutott, hogy vannak hinziz. Gregory telefonja hirtelen megcsörrent, a zaj éles és váratlan volt, mintha egy feszültséggel teli szobát átszelt volna. Rápillantott a képernyőre, és láttam, ahogy enyhén összehúzza a szemöldökét. Első Nemzeti Bank, mormolta, majd gyanakodva nézett rám. Próbáltál használni valamelyik kártyát? Mert azok le vannak tiltva, Claire. Teljesen le vannak tiltva. Nem válaszoltam. 1 órája nem értem kártyához, alig mozdultam el arról a helyről, amióta elkezdődött a előadása. Üzleti hangján válaszolt a telefonra, azon a tónuson, amit az ügyfelek lenyűgözésére használt. Gregory Bennett beszél. Figyeltem az arcát, ahogy hallgatta a vonal másik végén lévőt. Figyeltem, ahogy az arcán a zavar először átcsapott hitetlenségbe, majd valami olyasmi érzésbe, ami szinte félelemnek tűnt. Sajnálom. Meg tudná ismételni? A hangjából eltűnt a magabiztosság. Biztosan valami félreértés történt. Diane, aki a bejárat felé indult, megdermedt. Érezte, hogy a hatalmi dinamika, amit olyan gondosan kiépített, megváltozott. Ez lehetetlen, mondta Gregory a telefonba, a készülék szorítása olyan erőssé vált, hogy az ujjai fehérek lettek. Nem értem. Tudna? Igen, hallgatok. Az arca színe egyre inkább eltűnt, mintha valaki kihúzta volna a dugót, és az összes arroganciája a drága olasz cipőin át távozott volna. Amikor végre letette a telefont, csak ott állt, bámulva a készüléket,
mintha az elárulta volna őt. Mi történt? Diane hangjából eltűnt a gúnyos él, helyette valami éles és ideges érzés jelent meg. Gregory először hónapok óta igazán rám nézett, és valami ismeretlent láttam a szemében. Félelem volt benne. Claire, mondta lassan. Mit tettél? Nem válaszoltam azonnal Gregory kérdésére. Helyette lassan odaléptem a függöny mellett álló karosséghez, leültem, keresztbe tettem a lábam, igyekezve megőrizni a nyugalmam, amit valójában nem éreztem, de elhatároztam, hogy kivetítem. A szívem hevesen vert, de az arcom semleges maradt, a légzésem nyugodt. Mit mondott a bank? Kérdeztem halk, de világos hangon. Gregory állkapcsa megfeszült. Ne játsz velem! A bankár azt mondta, hogy egy nagy tranzakció történt a mi. Megállt, mintha rájött volna valamire. Az itt található címhez kapcsolódó számlákról beszéltek. Ellenőrizni akarták a részleteket. Diane sietve Gregoryhoz lépett, a sarkai hangosan kopogtak a márványon. Milyen tranzakcióról van szó? Mekkora összegről beszélünk? Nem adtak meg részleteket telefonon, mondta Gregory, még mindig úgy nézve rám, mintha hirtelen idegenré váltam volna. Azt akarják, hogy menjek be. Valami befektetési hozamokról és LLC átutalásokról beszéltek. A szeme összeszűkült. Pénzt rejtettél el előttem. Ez nem kérdés volt, de én mégis válaszoltam. Nem, Gregory. Nem rejtettem el semmit. Csak magamra vigyáztam. A szavak ott lebegtek a levegőben, egyszerűen és igazán. Diane arca dühötten torzult el. De mielőtt belekezdett volna a felkészített, éles beszédébe, felemeltem a kezem. Hadd meséljek el egy történetet, mondtam. Volt egyszer egy lány, Clara Morrison, aki mindenért keményen dolgozott, amit valaha is megszerzett. Egy nap, amikor már 3 éve először nem bocsánatot kért, egy férfi, Gregory megpróbálta félbeszakítani, de valami a tekintetében megállította. Talán az volt, hogy végre nem zsugorodott össze, nem próbálta meg kicsinek lenni, hogy illeszkedjen abba a térbe, amit ő határozott meg számára. Clara arra visszaemlékezett 4 évvel ezelőttre, amikor még önmaga volt, a Rodriguez és társai pénzügyi tanácsadó cég vezetőkönyvelője. 24 évesen Thomas Rodriguez, a cég vezetője, frissen a diplomája után, lenyűgözve a volatilis piacok kockázatelemzéséről szóló szakdolgozatával, felvette őt. Míg más cégek a legalacsonyabb szintről, papírok rendezésével és kávéfőzéssel akarták kezdeni, Thomas meglátott benne valamit. Te látod a mintákat, mondta neki az interjú során. A legtöbb ember csak számokat lát, de te történeteket, összefüggéseket és a hiányzó elemeket is. Igaza volt. Clara arra képes volt egy pénzügyi jelentést nézve észrevenni azokat a részleteket, amelyeket mások figyelmen kívül hagytak. Tudta, mikor túl tökéletesek a számok, ami gyakran azt jelentette, hogy valaki valamit rejtegetett. Figyelte a piaci mozgásokat, és a kisjelek alapján előre tudta jelezni a változásokat, amelyeket a nagyobb cégek jelentéktelennek tartottak. 26 éves korára már olyan portfóliókat kezelt, amelyek értéke 10 milliókra rúgott. Thomas a partnerségről beszélt, arról, hogy építse fel a saját ügyfélkörét, egy jövőről, ahol a neve az ő neve mellett szerepel majd az ajtón. Ekkor találkozott Gregoryval egy jótékonysági rendezvényen. Az este folyamán Gregory elbűvölő volt, figyelmes, érdeklődött a munkája iránt. Okos kérdéseket tett fel, és valóban lenyűgözte Clara sikere. Amikor másnap vacsorázni hívta, Clara úgy érezte, talán megkaphatja mindazt, amire vágyik, egy ragyogó karriert és egy olyan kapcsolatot, ahol tiszteletben tartják az intelligenciáját. Az első 6 hónap csodálatos volt. Gregory szép éttermekbe vitte, bemutatta a barátainak, és a munkahelyi rendezvényeken büszkén feszített mellette. Karját Clara derekára fonva mondta másoknak. Ő itt Clara. Brilliánsan bánik a számokkal, milliókat kezel.
aztán megkérte a kezét. Gregory családi nyaralójában csak ketten voltak, és letérdelt előtte egy gyönyörű gyűrűvel, amely valószínűleg egy kis vagyont ért. De mielőtt igent mondhatott volna, hozzáfűzte, ami figyelmeztetőjel kellett volna, hogy legyen. Gondoskodni akarok rólad, Clara. Valóban gondoskodni szeretnék rólad. Azt akarom, hogy otthon legyél, építsd az életünket, ne dolgozz 70 órás heteket másokért. Már bizonyítottál. Most hadd bizonyítsam be, hogy adni tudok neked egy életet, ahol soha nem kell többé aggódnod a pénz miatt. Szavaival romantikus képet festett, mintha meg akarná menteni őt valami neheztől, ahelyett, hogy azt kérte volna, adja fel azt, amit szeretett. Clara arra fáradt volt. Fáradt a hosszú óráktól, fáradt attól, hogy mindig kétszer annyit kellett bizonyítania, mert fiatal nő volt egy férfiak uralta területen. Az a gondolat, hogy valaki gondoskodik róla, hogy ő legyen a prioritás, békésnek tűnt. De Clara arra most már tudta, mennyire naív volt. Clara arra életében sokáig úgy tűnt, hogy a szerelem valóban egy partneri kapcsolatot jelent. Remélte, hogy a karrierjéről való visszalépés csupán átmeneti állapot, és hogy Gregory, akivel összeházasodott, valóban értékelni fogja őt nem csupán anyagi hozzájárulása miatt. Thomas, a régi barátja, próbálta figyelmeztetni őt. Aznap, amikor beadta a felmondását, Thomas behívta az irodájába, és komolyan nézett rá. Clara, figyelj rám, amit mondok, azt tényleg meg kell értened, kezdte. Tartsd külön a számláidat. Az befektetéseidet a saját neved alatt tartsd. Mindig frissítsd a szakmai engedélyeidet. Soha, de soha ne adj teljes irányítást a pénzügyi túlélésed felett senkinek, akármennyire is szereted őt. Clara arra akkor nevetett, megnyugtatta Thomást, hogy Gregory nem ilyen, hogy ők partnerek. Thomas azonban a kezébe nyomott egy névjegykártyát. Csak a biztonság kedvéért, mondta. Az ajtóm mindig nyitva áll, ha tanácsra van szükséged, bármilyen tanácsra. Clara arra elrakta a kártyát, biztos volt benne, hogy soha nem lesz rá szüksége. Az első házassági év boldogsággal telt. Gregory figyelmes volt, sokat utaztak együtt, és a férfi a fontos üzleti döntéseinél is kikérte Clara arra véleményét. Clara arra vezette a háztartást, ügyesen tervezte meg az üzleti vacsorákat, és a korábbi tapasztalatait felhasználva segített Gregorynak a cég pénzügyi nyilvántartásának rendezésében. Hasznosnak, értékesnek érezte magát. A második évben azonban a dolgok elkezdtek megváltozni. Gregory apró megjegyzései egyre gyakrabban érkeztek a napjairól, a háztartás rendjéről, a vacsora időzítéséről. Olyan sugallatok fogalmazódtak meg, hogy talán nem is érti annyira a üzleti világot, hiszen csak egy tanácsadó cégnél dolgozott, soha nem irányított saját vállalkozást. Aztán Diane megbetegedett. Csak egy kisebb műtét, és szükségem van egy helyre a gyógyuláshoz. Csak pár hét, ígérte Diane. Azóta már 6 hónap telt el. Diane jelenléte mindent megváltoztatott. Folyton suttogott Gregorynak, amikor Clara arra éppen nem hallotta. Lusta lett, mióta nem dolgozik. Úgy költi a pénzedet, mintha fáradtság nélkül nőne a fán. Egy igazi feleség hálásabb lenne. Meghettél volna a Peterson lánnyal is, tudod, az apja a belváros felének ingatlanait birtokolja. Gregory egyre távolodott, Clara arra pedig azt vette észre, hogy már nem úgy tekint rá, mint a szeretett feleségére, hanem inkább mint egy családi alkalmazottra, akivel elégedetlen. 6 hónappal ezelőtt, amikor már látta, hogy a dolgok mennyire rosszra fordultak, előkereste a régi munkatáskájából azt a névjegykártyát. Kezei remegtek, miközben tárcsázta a számot. Thomas Rodriguez. Thomas, itt Clara. Clara Bennett. A hangja megremegett. Azt hiszem, most szükségem lenne arra a tanácsra. Másnap kávézni találkoztak, amíg Gregory dolgozott, és Diane a könyvklubjában volt. Clara arra mindent elmesélt Thomasnak,
aki ítélkezés nélkül hallgatta, nem mondta, hogy megmondtam. Pedig igaza lett volna. A jó hír, mondta végül Thomas, hogy elég okos voltál ahhoz, hogy egy számlát külön törtsz. Claire szíve hevesen dobogott, amikor Gregory a nappalin közepén állva követelte az igazságot. Mit tettél, Claire? Kérdezte újra, az arca vörösen izzott a feszültségtől. Claire csak mosolygott, emlékezett arra, ki volt ő, mielőtt Gregory felesége lett. Ne beszélj találós kérdésekben, és mondd el, mi történik, követelte Gregory, de Claire higgadt maradt. Ülj le, mondta. Diane, Gregory anyja, éles nevetést hallatott. Nem parancsolgatsz itt, lányom. Itt semmire sem mész. Nincs pénzed, nincs munkád. Claire határozottan megismételte, ülj le. Valami a hangjában meglepte őket, mert Gregory végül leült a kanapéra, Diane pedig követte őt, bár az arca tele volt haragbal. Claire az ablakhoz lépett, és a gyönyörűen gondozott gyepre nézett. A tavaly beépített szökőkút, a drivewayen álló drága autók mind a gazdagság, a siker és a hatalom szimbólumai voltak. De Claire tudta, hogy ezek a szimbólumok nem jelentenek igazi erőt. 3 évvel ezelőtt, amikor otthagyta a Rodriguez és társait, körülbelül $200,000 megtakarítással és befektetéssel rendelkezett. 16 éves kora óta dolgozott, minden egyes centet félretett. Ő finanszírozta magát a főiskolán, majd a posztgraduális iskolában, és nulláról építette fel a karrierjét. Ez a pénz az enyém, saját munkámmal kerestem, és amikor házasodtunk, Gregory, te kérted a házassági szerződést, hogy megvédjük az üzletemet, mondta Claire, miközben Gregory mérgében közbeszólt, ez okos döntés volt. Igen, az volt, bólintott Claire. A szerződés világosan kimondja, hogy bármilyen eszköz, amit az egyikünk hozott a házasságba, külön vagyon marad. A te üzleted a tiéd marad. Az én megtakarításom az enyém marad. Diane előre hajolt. 200,000? Erről van szó. Drágám, Gregory ennyit keres egy negyedév alatt. Ez semmi. Claire bólintott. Tudta, hogy $200,000 nem sok, ha Gregory jövedelmét nézte, de számára ez sokat jelentett. Ez volt a biztonsági hálója, a vésztartaléka, a bizonyítéka, hogy ő maga is felépített valamit. Szóval, aktívan tartottam azt a számlát, folytatta Claire, miközben a tekintetükbe nézett. Minden hónapban, amikor Gregory adott nekem zseppénzt, amit mondott, hogy arra költhetek, amire akarok, nem költöttem el mindent. Csak egy kicsit félretettem. $50 itt, $100 ott. 3 év alatt körülbelül $15,000 spóroltam meg. Gregory lemondón legyintett. Tehát van $215,000. Az még mindig semmi. Ez nem magyarázza meg, miért hívott a bank a nagy tranzakciók miatt. Most jövök oda, válaszolta Claire. 6 hónappal ezelőtt, amikor az anyád beköltözött, és a dolgok közöttünk megváltoztak, aggódni kezdtem. Közelebbről kezdtem figyelni a üzleti ügyleteidre, olvastam a pénzügyi beszámolókat, amiket itt hagytál, hallgattam, amikor a partnereiddel beszéltél a telefonon. Te figyeltél rám? Gregory hangja megemelkedett. Én védtem magam, javította ki Claire. Egy nap hallottalak a telefonban, amikor egy új befektetési lehetőségről beszéltél, a Riverside kereskedelmi fejlesztési projektről, a 20 hektáros, beépítetlen földről a keleti oldalon, ahol az új autópálya bővítése tervezve volt. A szobában feszültség vibrált, ahogy a beszélgetés elérte a csúcspontját. Izgatott voltál miatta, kezdtem, mondtad, hogy a gyorsforgalmi út jóváhagyásával a projekt értéke 3-szorosára nő. Észrevettem, hogy Gregory arcán a felismerés fénye kezdett pislákolni. Kutatásokat végeztem, folytattam. Megnéztem a terveket, a zónázási jelentéseket, a forgalmi tanulmányokat, és rájöttem, hogy igazad van. Ez valóban kiváló befektetés volt, az a fajta lehetőség,
amit egykor a klienseimnek is ajánlottam volna. Diane szemei összeszűkültek. Mit tettél? Kérdezte feszülten. Felkerestem Thomas Rodriguez-t, a korábbi főnökömet, válaszoltam. Megkérdeztem tőle, hogyan lehetne befektetni anélkül, hogy közvetlenül a nevemen legyen. Elmagyarázta az LLC-ket, a korlátolt felelősségű társaságokat, hogy hogyan lehet létrehozni egyet, befektetni vele, miközben megőrzöm a magánszférámat. Gregory hirtelen felállt. Te nem tetted, mondta hitetlenkedve. De igen, válaszoltam egyszerűen. Thomas segített nekem létrehozni egy LLC-t, Morrison Holdings néven. Morrison a lánykori nevem, tehát teljesen legális volt. A megtakarításaimat használtam, a házasság előtt szerzett külön vagyonomat, és befektettem a Riverside projektbe. 2 hónappal előbb vásároltam, mint te, Gregory, amikor az éjkör ára alacsonyabb volt. 30%-os részesedést biztosítottam a fejlesztésben. A szobában a csend olyan súlyos volt, hogy szinte hallani lehetett a levegő feszülését. Ez lehetetlen, mondta végül Gregory, de a hangjában már nem volt meggyőződés. Ez a projekt csak meghívásos alapon működött. Nem tehetted ezt. Thomas Rodrigueznek még mindig vannak kapcsolatai, mondtam. Tett néhány telefonhívást. Igazolni tudta a Morrison Holdings-t, mint komoly befektetőt, aki likvid tőkével rendelkezik. Örömmel fogadták a pénzemet. Diane arca elhalványult. Mennyiről beszélünk? Kérdezte. A projekt éppen most kelt el, mondtam. A gyorsforgalmi utat a múlt hónapban jóváhagyták, és egy nagy kiskereskedelmi fejlesztő megvásárolta az egész ingatlant. Mindenki, aki befektetett, nyereséget realizált. A te 30%-os részesedésed, Gregory, körülbelül $800,000 hozott neked. Gratulálok! És te? A hangja alig volt hallható. Az én 30%-os részesedésem, ami valójában kicsit nagyobb, mint a tiéd, mert korábban vásároltam, valamivel több mint $2 millió hozott. A bank felhívott, mert a vezetékes átutalás ma reggel érkezett meg a számlámra. Gregory visszaesett a kanapéra, mintha elvágták volna a fonalait. Diane szája nyitva nyitogatott, de hang nem jött ki rajta. 2 millió, ismételte Gregory. 2 milliód van? Igen, erősítettem meg. Egy olyan számlán, ami kizárólag a nevemen van, és a külön vagyonommal végzett befektetések finanszírozzák. A házassági szerződésünk szerint, amit te inszisztáltál, teljesen és legálisan az enyém. Diane hangja éles és éles volt. Ez az ő pénze. Az ő üzletéből, kapcsolataiból szereztél információt. Én nyilvánosan elérhető információkat használtam egy ingatlanfejlesztésről, vágtam közbe. Ugyanazt az információt bárki megszerezhette volna. A saját pénzemből hoztam meg a saját befektetési döntésemet. Ha valaki, akkor Gregory használt információt másoktól az üzleti hálózatában. Mindketten láttunk egy lehetőséget, és éltünk vele. Gregory kezei remegtek. Ezért nem voltál ideges tegnap, amikor megkérdőjeleztem a befektetést. Már tudtad, hogy meg fog térülni, mert már benne voltál. Diane arca vörösre váltott, amikor szembesítettem a valósággal. Igen, elismertem. Amikor dühös lettél rám, csupán azért, mert megkérdeztem, hogy a könyvelőd átnézte a számokat, és te úgy döntöttél, hogy büntetsz azzal, hogy megvonod tőlem az összes pénzem, rájöttem valamire. Mire? Kérdezte Gregory, kíváncsian. Arra, hogy soha nem akartál igazán partnert. Csak valakit akartál, akit irányíthatsz, aki teljesen tőled függ, aki soha nem kérdőjelez meg téged, aki hálás lesz bármilyen morzsáért, amit a méltóságából engedsz neki. Diane felugrott, arca a dühtől torzult. Te hálátlan kis kígyó! Miután mindent megtett ez a család érted, és miután befogadtunk a házunkba, a te házadba.
Néztem rá, és pontosan a szemébe mondtam: Diane, már fél éve élsz a házamban egy vendégszobában, amelyet én dekoráltam, olyan ételt eszel, amit én készítettem, a mosásodat az általam alkalmazott házvezetőnő intézi. Semmit nem tettél, csak mérgessé tetted a fiadat. Hogy merészelsz így beszélni velem? Hogy merészelsz? Ekkor végre felszínre tört bennem 3 évnyi elfojtott düh. Hogy merészeled, hogy belépsz a házamba, és úgy bánsz velem, mintha értéktelen lennék? Hogy merészelsz azt mondani a fiadnak, hogy éheztetni kell engem, hogy viselkedjek? Hogy merészelsz azt sugallni, hogy az éhség megfelelő módja egy másik ember irányításának? Gregory felemelte a kezét. Mindenki nyugodjon meg. Claire, mi házasok vagyunk. A közös vagyon azt jelenti, hogy a fele amúgy is az enyém. Nem, mondtam határozottan. Olyan államban élünk, amely elismeri a házasság előtti megállapodásokat, és a miénk nagyon világos volt. A külön vagyon marad külön. De még ha nem is így lenne, Gregory, én a házasságunk előtt kerestem azt a pénzt. Ezt a befektetést egy LLC-en keresztül tettem, amelyet a saját pénzemből alapítottam. Thomas gondoskodott róla, hogy mindent jogász átnézzen. A pénz az enyém. Akkor tartozol nekem, követelte Gregory, hangjában kétségbeesés hallatszott. Most már a férjed vagyok. Te információkat használtál az üzleti megbeszéléseimből. Csupán nyilvános információkat használtam, ismételtem meg. De ha már a tartozásokról beszélünk, beszéljünk arról. Odasétáltam a könyvespolchoz, és kihúztam egy apró noteszt, amelyet egy sordekorációs magazin mögé rejtettem. Gregory és Diane azonos kifejezéssel néztek rám, egyre növekvő zűrzavarral és félelemmel az arcukon. Az elmúlt 6 hónapban, amióta rájöttem, mennyire elkeseredett a helyzet, vezettem a nyilvántartásaimat, mondtam, miközben átlapoztam a lapokat. Csak kis jegyetekkel kezdtem, de aztán rájöttem, hogy alaposabbnak kell lennem. Minek a nyilvántartása? Kérdezte Gregory, bár a hangjából érződött, hogy valójában nem akarja tudni a választ. Mindennek, válaszoltam egyszerűen. Minden egyes beszélgetésnek, amikor lehülyéztél. Minden alkalommal, amikor olyan pénzügyi döntést hoztál, ami mindkettőnket érintett, anélkül, hogy konzultáltál volna velem. Minden egyes esetben, amikor az anyád kegyetlen megjegyzést tett, és te semmit sem mondtál, hogy megvérj. Elkezdtem olvasni, a hangom határozott volt. Szeptember 15. Gregory és én egy szép őszi estén ültünk a konyhában, amikor a beszélgetésünk váratlan fordulatot vett. A telefonon keresztül hallottam Gregory üzleti partnerének hangját, aki a szokásos, de most már irritáló poénjával kezdett. Tart meg őt, mert szép, és nem vitatkozik, ellentétben az előző barátnőddel, akinek túl sok véleménye volt. Kérdésemmel, miszerint valóban így gondolja-e, csak annyit válaszolt, hogy túl érzékeny vagyok, és a férfiak másképp beszélnek az üzleti életben. Arca vörösbe borult, de nem a szégyentől, hanem a feszültségtől. Ez ki volt véve a kontextusból. Mondta, mintha csak viccelődtünk volna. De nem volt véletlen, hogy Diane, a legjobb barátnőm, nemrég azt mondta, hogy elhíztam és lusta lettem, mióta otthagytam a munkámat. Úgy vélte, Gregorynak olyan feleségre van szüksége, aki jobban vigyáz magára. Amikor ezt Gregorynak említettem, a válasza az volt, hogy talán el kéne kezdenem többet edzeni. Félreértesz mindent. Mondta Diane, mintha csak segíteni akarna. A nőknek gondoskodniuk kell a megjelenésükről a férjeik kedvéért. Az október 3-i bejegyzésben azt írtam, hogy Gregory lemondta a kerámia órát, amire már hónapok óta készültem, anélkül, hogy megkérdezett volna. Azt mondta, hogy pazarlás, és inkább a vendégfürdő átrendezésére kellene koncentrálnom. Amikor mondtam neki, hogy a kurzust a saját zseppénzemből fizettem, csak annyit válaszolt, hogy az ő pénze, tehát minden, amit költök, az ő döntése.
A naplóm tele volt ilyen bejegyzésekkel, 3 hónapnyi gondosan megírt esemény, mindegyik időponttal és részletekkel ellátva. Gregory arca egyre sötétebb lett, ahogy olvastam, de nem a szégyentől, hanem a dühből, amiért lebukott. Te egy kémként dokumentáltad a házasságunkat. Vádolt meg. Normális feleségek nem csinálnak ilyet. Mondta. Normális férjek nem fenyegetik az éhezéssel a feleségeiket, hogy engedelmeskedjenek, vágtam vissza. De a naplómon kívül volt egy másik bizonyítékom is. Kihúztam a telefonomat, és elkezdtem görgetni a képernyőn. 2 héttel ezelőtt, amikor az anyja otthagyta a telefonját a konyhapulton, beléphettem a fiókjába. Rábukkantam a barátnőjével, Margarettel folytatott üzeneteire, és azok nagyon árulkodóak voltak. Diane arca elfehéredett. Nincs jogod ehhez. Kiáltotta. Hallgasd meg ezt. Mondtam, és felolvastam a képernyőn lévő üzenetet. Diane Margarettel, olyan közel vagyok ahhoz, hogy Gregoryt rávegyem, hogy hagyja el őt. Amint rájön, milyen haszontalan, meglátja, hogy a Patterson lány sokkal jobb választás lenne. Margaret válasza, hogy csinálod? Diane. Kis megjegyzések itt-ott, hogy lássa, hogyan kérdőjelezi meg a tekintélyét, és hogy nem járul hozzá semmi érdemlegeshez. A férfiakat könnyű manipulálni, ha megsebzed a büszkeségüket. Ráemeltem a tekintetem Dianera. Te tudatosan próbálod tönkretenni a házasságomat, hogy a fiad olyan lányt vegyen el, akinek a családja hasznosabb lehet számára. Ez nem Gregory boldogságáról szólt, vagy arról, hogy jó feleség legyek. Ez az üzleti kapcsolatok és a társadalmi felemelkedés körül forgott. Diane szája kinyílt és bezáródott, mint egy levegőért kapkodó hal. Gregory ekkor az anyjára nézett, az arca kifejezésében valami megváltozott. Anyu, ez igaz? Kérdezte. Én csak a legjobb érdekeidért aggódtam, mondta Diane gyorsan. Többre is vihetnéd. Vágtam közbe. Többre, mint mi? A nap már magasan járt, amikor Gregory a konyhában fel-alá járkálva próbálta rendezni a gondolatait. Az agya zúgott, és a szívében egyre inkább feszültség gyűlt össze. Mennyivel jobb lenne egy olyan nő, aki szerette a fiát, aki feláldozta a karrierjét érte, aki otthon teremtett neki, és megkönnyítette az életét. Mint egy olyan személy, akinek nem megfelelő a vezetékneve, és nincsenek a megfelelő kapcsolatai. Egy hirtelen mozdulattal felállt, és a haját tépkedve folytatta a gondolkodást. Ez őrültség. Clara, te nem teheted ezt. Te a feleségem vagy. Egy csapatnak kellene lennünk. Csapatnak. Egy keserű nevetés tört fel belőlem. Gregory, te lemondtad az összes hitelkártyámat, és azt mondtad, hogy könyörögnöm kell a tamponpénzért. Az édesanyád azt mondta, hogy az éhség majd jobb belátásra térít. Ez neked csapatnak hangzik? Gregory dühösen válaszolt, de a hangjában nem volt meggyőződés. Megkérdőjeleztél engem mások előtt. Pedig csak egy egyszerű kérdést tettem fel egy üzleti befektetésről, mondtam, a saját vacsoraasztalunknál, te pedig azzal reagáltál, hogy megpróbáltad megvonni tőlem az önellátás képességét. Ez nem düh, Gregory. Ez bántalmazás. A szó a levegőbe lógott közöttünk, és Gregory úgy reagált, mintha arccal ütöttek volna. Soha nem ütöttem meg téged, mondta védekezően. Számos módja van annak, hogy valakit megsebezzünk anélkül, hogy kezet emelnénk, válaszoltam halkan. Valakinek a pénzügyi függetlenségét megvonni, elszigetelni őt a barátaitól és a karrierjétől, értéktelenné és függővé tenni. Ezek mind a kontroll formái, és a kontroll bántalmazás. Diane felállt, és megragadta a táskáját. Nem kell ezt a hülyeséget hallgatnom. Gregory, hagyod, hogy így beszéljen velem? De Gregory csak engem nézett, mintha még soha nem látott volna. Te valóban összepakoltad a holmiát? Kérdezte döbbenten.
Igen, válaszoltam, megerősítve. A költöztetők 1 órán belül itt lesznek, hogy mindent felpakoljanak a teherautóra. Ma elhagyod ezt a házat, Diane. Túlságosan sok kárt okoztál már ebben a házasságban, és nem engedem, hogy tovább roncsd. Gregory, Diane a fiához fordult, kétségbeesett tekintettel. Te hagyod, hogy ez a senki az utcára rakja az anyádat? Nem raklak az utcára, mondtam nyugodtan. 3 hónap kényelmes szállást biztosítok neked, teljesen kifizetve. Amit utána teszel, az a te dolgod, de ebben a házban már nem élhetsz. Gregory visszasüppett a kanapéra, a fejét a tenyerébe temette. Nem értem, hogyan csavarodhatott el minden ennyire. Azért csavarodott el, mert megengeded, mondtam nem túl keményen. Megengeded az anyádnak, hogy megmérgezze a gondolataidat velem szemben. Megengeded, hogy azt higgye, a feleséged tisztelete valahogy gyengeség. Már nem partnerként láttál, hanem valakiként, akit birtokolsz. És a pénz? Kérdezte halkan. A $2 millió. Az enyém, mondtam határozottan. De itt van, amit hajlandó vagyok tenni. Befektetek egy részt belőle egy számlára a jövőnk érdekében. A jövőnk csak akkor lehet ígéretes, ha valódi változások történnek, Gregory. Nem csupán hamis ígéretek, amelyek egy hétig tartanak. Milyen változásokra van szükség? Párterápiára, mondtam. Olyan szakértővel, aki a pénzügyi bántalmazásra és a kontrolldinamikákra specializálódott. Az édesanyád elköltözik, és ezúttal marad is távol. Én pedig újraindítom a karrieremet. Eleinte talán otthonról végzem a tanácsadást, de vissza fogok térni a munkába. Ami a legfontosabb, hogy egyenrangú partnerként kezelj, ne pedig úgy, mint egy tulajdont, amit a pénz kontrollálásával irányíthatsz. Ha pedig nem értesz egyet, a hangja alig hallatszott. Akkor a $2 millió a legjobb vállóperes ügyvédet bérlem fel az államban, mondtam. A házassági szerződésünk alapján mindent megtarthatok, amit hoztam, plusz mindent, amit külön keresek. Te megtartod a vállalkozásodat, mi pedig külön utakon folytatjuk. Diane felháborodott hangot adott, de Gregory felemelte a kezét, hogy elhallgattassa. Időre van szükségem, hogy átgondoljam, mondta. Amíg az édesanyád költöztető teherautója el nem indul, van időd, válaszoltam. 1 óra. A költöztető teherautó pontosan időben érkezett. Az ablakból néztem, ahogy 2 egyenruhás férfi Diane holmiait kezdi pakolni. Az ő drága bőröngyei, a díszpárnái gyűjteménye, az az antik tükör, amelyet ragaszkodott hozzá, hogy a vendégszobában lógjon. Minden egyes eltávozó tárgy úgy éreztem, mint egy súly, ami lekerült a vállamról. Diane a hallban állt, az arca a kontrollált dühtmaszkja volt. Próbálta érvelni az egész órán át, fenyegetések és könnyek között váltogatva, de én határozott maradtam. Gregory visszahúzódott a dolgozószobájába, és hallottam, ahogy idegesen lépked, a padlódeszkái minden lépésnél nyikordultak. Meg fogod bánni, mondta Diane, miközben a költöztetők az utolsó dobozát vitték ki. Rá fog jönni, hogy ki is vagy igazán, egy aranyásó, aki manipulálta magát a nem neki való pénzhez. Viszlát, Diane, mondtam egyszerűen, miközben kinyitottam az ajtót. Ő megmarkolta a táskáját, és egy szó nélkül távozott, a sarkai éles kopogása hallatszott a kövezetúton. Néztem, ahogy a teherautó eltűnik, majd az ő autója is, mielőtt becsuktam az ajtót. A ház mély csendbe burkolózott. Gregoryt a dolgozószobájában találtam, az íróasztalán papírok hevertek, de láttam, hogy nem olvasta őket. Amikor beléptem, felnézett, a szemei pirosak és fáradtak voltak. Elment, mondtam. Ő lassan bólintott. Hallottam? Egy pillanatra csendben maradt, majd megkérdezte, tényleg olyan emberré váltam, akit leírtál. Leültem az íróasztala előtt lévő székbe.
Ugyanabba a székbe, ahol régen ültünk, amikor a napjáról beszélgettünk, amikor még értékelte a véleményemet. Nem egyszerre történt, mondtam őszintén. Fokozatosan, apró dolgok halmozódtak fel az idő múlásával. Mikor kezdődött? Hangja nyers volt. Mikor kezdtem el úgy kezelni téged, mint aki nem partner? Gondosan átgondoltam a választ. Valószínűleg körülbelül akkor, amikor elkezdted elhinni az édesanyád megjegyzéseit, amikor kritikus dolgokat mondott rólam. És ahelyett, hogy megvédétéje volna, azon gondolkodtál, talán igaza van. Gregory hátradőlt a székében, és a gondolatai mélyére merült. Az apja, aki a semmiből építette fel a vállalatot, már nem volt ott, hogy támogassa. Amikor elhunyt, mindenki arra számított, hogy kudarcot vall. Gregory úgy érezte, hogy a családja örökségét védi, és azon volt, hogy bebizonyítsa, hogy meg tudja csinálni. De ahogy beszélgetésünk haladt előre, egyre inkább rájött, hogy valami sötét dologra tapintottam. Azt mondta, hogy néha ahhoz, hogy valaki feljebb kerüljön, szüksége van valakire, akit le kell győznie. Egy feleség, aki rászorul rád, aki nélküled nem tudna boldogulni, hatalmat ad, mondtam. Gregory arcán egy pillanatra megfagyott a kifejezés, de nem tagadta. Amit az előbb mondtál a bántalmazásról, igazam volt? Kérdeztem. Talán nem láttad így, de a pénzügyi kontroll bántalmazás. Az elszigetelés bántalmazás. Valakinek a függőségét fegyverként használni bántalmazás. A hangja megremegett, és a bocsánatkérése mélyen megérintett. Istenem, Claire, sajnálom. Mindenért feláldoztad magad, én pedig úgy bántam veled, mintha értéktelen lennél. Tényleg úgy bántál velem, mondtam. Nem akartam enyhíteni a szavakat. Gregorynak szüksége volt arra, hogy tisztán lássa a helyzetet. De most az a fontos, hogy mit teszel legközelebb. A tanácsadás? Kérdezte. Tényleg szeretnéd megpróbálni? Azt akarom tudni, hogy az az ember, akit férjül vettem, még ott van valahol. Az, aki érdeklődött a munkám iránt, aki büszke volt az intelligenciámra, aki megnevettetett. Ha ő még itt van, talán újjáépíthetjük a kapcsolatunkat. Ha pedig eltűnt, és csak az a férfi maradt, aki nevetett, miközben arról beszélt, hogy pénzt kell könyörögnöm a női higiéniai termékekre, akkor nincs mit menteni. Gregory felállt, és az ablakhoz lépett, a kint látható tájat bámulta, mely előtt én is sokáig elidőztem. Míg a költöztetőkkel foglalkoztál, felhívtam Dr. Patricia Reeves-t. Ő egy terapeuta, aki házassági tanácsadásra specializálódott. Holnap délután lenne egy szabad időpontja. Már hívtad? Kérdeztem meglepetten. Féltettem, hogy elhatsz, ha várok, ismerte be. Az elmúlt órában azon gondolkodtam, milyen lenne az életem nélküled. Claire, üres. A ház, a vállalkozás, minden üres nélküled. Ez egy jó kezdet, mondtam. De a szavak könnyűek, Gregory. Az a fontos, hogy mit cselekszel. Tudom, fordult felém. A hitelkártyák. Már felhívtam a bankot, hogy újra aktiválják őket. Te is teljes jogú tulajdonos leszel a fő háztartási számlán, nem csak egy jogosult felhasználó. Egyenlő hozzáférés, egyenlő kontroll, bólintottam. És mi a helyzet a karrieremmel? Kérdezte. Bármit is szeretnél csinálni, támogatni fogom, mondta gyorsan. Ha vissza akarsz menni a Rodriguez és társaihoz, ha saját tanácsadó céget akarsz indítani, vagy csak időt szeretnél szánni arra, hogy kitaláld, mit akarsz, bármi legyen is, komolyan mondom. Nincs többé próbálkozás, hogy kicsire tartsalak. Már beszéltem Tomással, mondtam. Vannak ügyfelei, akiknek pénzügyi tanácsadásra van szükségük, de nem igényelnek teljes munkaidős alkalmazottat. Dolgozhatok otthonról, saját óráimat beosztva,
fokozatosan helyreállíthatom a szakmai hírnevemet. Gregory arca egy apró mosollyal világosodott meg. Már mindent megterveztél. Muszáj volt, feleltem. Nem engedhettem meg magamnak, hogy a döntésedre támaszkodjak. A szívem mélyén tudni akartam, hogy bármilyen irányba is fordul az élet, képes leszek megbirkózni vele. Gregory lassan odalépett hozzám, térdre ereszkedett a székem mellett, és óvatosan megfogta a kezem, mintha félt volna, hogy elhúzom. Nem tudom, hogy megérdemlek-e egy újabb esélyt, de ha hajlandó vagy adni nekem egyet, esküszöm, hogy minden nap azon leszek, hogy bebizonyítsam, hogy olyan férj lehetek, akire mindig is vágytál, mondta, miközben keze az enyémbe fonódott. Visszanéztem az összekapcsolódott kezeinkre, az ő nagyobb keze óvóan ölelte az enyémet. 3 évvel ezelőtt ez a tapintás biztonságot adott. Aztán egy időre csapdába ejtett. Most viszont már nem tudtam, mit is érzek, de kész voltam felfedezni ezt az érzést. Egy nap egyszerre, mondtam. Eljárunk párterápiára. Dolgozunk a kommunikáción. Egyenlőként kezelsz, és ígérem, hogy elmondom, ha valami zavar, ahelyett, hogy csak felnőttként tűrném a felgyülemlő sérelmeket. Mindkettőnknek változnia kell, különben ez nem működik. Gregory bólintott. Másnap reggel a belvárosban találkoztam Thomasszal egy kis kávézóban. Ő volt az, aki segített megalapítani a Morrison Holding St., hogy átnézze az összes jogi dokumentumot, biztosítva, hogy minden rendben legyen. Most egy mappát csúsztatott át az asztalon. 3 potenciális ügyfél, mondta. Kisvállalkozások, akiknek negyedéves pénzügyi áttekintésre és befektetési tanácsokra van szükségük. Semmi túl megerőltető. Jó kezdőprojektek, hogy visszakerülj a játékba. Kinyitottam a mappát, átfutottam az információkat, és valamit éreztem, amit 3 éve nem tapasztaltam. Izgatottságot a munka iránt. Ezek tökéletesek. Gregory hogy birkózik meg mindezzel? Kérdezte Thomas óvatosan. Próbálkozik, feleltem. Ma délután lesz az első párterápiás ülésünk. Nem tudom, hogy a házasság túlélie, de legalább most már van esélye. És ami még fontosabb, tudom, hogy bármelyik kimenetelt is nézzük, én túl fogom élni. Thomas elmosolyodott. Itt van az a Clara arra, akire emlékszem, aki 7 évvel ezelőtt belépett az irodámba, és azt mondta, hogy ő lesz a legjobb könyvelő, akit valaha is fel fogok venni. Akkoriban öntelt voltam, mondtam nevetve. Te magabiztos voltál, javított ki. Ez más. És még mindig az vagy, Clara. Csak egy időre elfelejtetted. Gondolatban visszatekintettem mindenre, ami történt. A tegnap reggeli megaláztatás, a pénz felfedezése, a Dianennal és Gregoryval való konfrontáció. Átéltem a félelmet és a bizonytalanságot, de megéreztem azt az erőt is, amely 3 évnyi kicsinyre húzódás alatt rejtőzött. Többé nem felejtem el, mondtam. Az este folyamán Gregoryval Dr. Reeves irodájában ültünk, idegesen és bizonytalanul. A tanácsadó egy 50-es éveiben járó nő volt, akinek kedves szemei és közvetlen stílusa volt. Meséljetek nekem, mondta, miközben ránk nézett. Miért vagytok itt? Gregory és én összenéztünk, majd egyszerre kezdtünk beszélni. Ez nem volt egy mesebeli befejezés. Nem volt varázslatos pillanat, amikor minden megjavult, sem drámai kibékülés, amelyben minden fájdalom eltűnt. Csak a nehéz, zűrzavaros munka maradt, 2 ember próbálkozása, hogy kiderítse, lehet-e valami újat építeni a korábbi, összetört darabokból. Voltak napok, amikor nehezebb volt, mint máskor. Néha Gregory visszalépett a régi mintákba, és emlékeztetnem kellett őt. A hónapok során, ahogy a terápiaülések egymás után követték egymást, megtanultam, hogy néha inkább visszahúzódom, mint hogy kifejezzem magam. Gregory azonban mindig ügyesen kihúzott a csendből, segítve, hogy megtaláljam a hangomat.
Ahogy telt az idő, egyre inkább sikerült közös utunkra találnunk. 3 hónappal később aláírtam az első szerződésemet egy új ügyféllel, egy kis tesztortappal, amely segítséget kért a pénzügyi növekedési tervük struktúrájának kidolgozásában. A saját otthoni irodámban dolgoztam, amelyet Gregory segített berendezni. Az egykor raktárként funkcionáló helyiség most az én professzionális birodalmammá vált. 6 hónappal később Diane felhívott, hogy meglátogathatna-e. Gregory határozottan azt mondta neki, hogy nem jöhet, amíg nem kér bocsánatot tőlem, és nem gondolja komolyan. A telefonban hallottam, ahogy Diane felháborodottan leteszi a kagylót. Utána egy ideig nem hallottunk felőle, és ezzel nem is foglalkoztunk. 1 év elteltével a fürdőszoba tükörbe nézve egy ismerős arcot láttam. Nem azt a lányt, aki a házasság előtt voltam, és nem is azt a megfáradt nőt, akivé a házasság alatt váltam, hanem valaki újat, erősebbet, bölcsebbet és óvatosabbat a bizalommal, de egyúttal magabiztosabbat is a saját értékemet illetően. Hallottam, ahogy Gregory reggelit készít lent, és mosolyra húzódott a szám. Nem voltunk tökéletesek, és talán sosem leszünk azok, de most már valódi társak voltunk, és ez bőven elég volt. Megtanultam a legfontosabb leckét, az életünket nem mások feltételei alapján kell felépíteni. Először értékelni kell saját magunkat, védeni magunkat, és hinni magunkban. Minden más, a szerelem, a házasság, a partnerség csak erre az alapra építhető. És ezt sosem fogom elfelejteni.